Mennyei édesatyánk, ami Urunk Úr Jézus Krisztusunk által áldunk, magasztalunk és dicsőítünk Téged ezen a mai estén. Köszönjük neked, hogy kiragadtál bennünket a hétköznapok sűrű sodrásából, és ide hívtál, ide vezettél bennünket a szent házadban, hogy dicsérhessünk, magasztalhassunk Téged, úgy, ahogyan a Zsoltáról is hallottuk az alkalom kezdetén. Minden hangszerrel, amit Te a kezünkbe adtál azért, hogy ezekkel is rámutathassunk. Köszönjük hát a mai alkalmat. Köszönjük, hogy így módon is gondoskodsz a Tieidről, és együtt, egy közösségben szólíthatunk meg most Téged, és adhatunk hálát neked. Urunk, kérjünk, cselekedj meg az életünkben, hogy innen kimenve hadd teremjünk meg a lélek gyümölcseit úgy, amiképpen azokról ma hallottunk. És kérjünk, ezzel a lelkülettel hadd imádkozzunk most hozzá úgy, ahogyan Te tanítottál bennünket, és amely imádságnak mondatain ezen az estén a Te kegyelmedből végigmehettünk. Ti azért így imádkozzatok. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg benned